És ahogy említettem, itt van már vendégem, Amichai Sikli, Izrael diaszpora ügyi minisztere. Jó estét kívánok! Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Thank you, good evening. Köszönöm szépen, jó estét kívánok! Izrael számára még mindig egy nehéz időszakról kell beszélnünk. Megkezdődött a Ramadán, de Libanon részéről, vagy Libanon irányából a Hezbollah ismét támadta ugye Észak-Izraelt. Benjamin Netanyahu azt mondta, hogy nem készülnek most egy hosszú fegyverszünetre, de hogyan érzékelik a következő egy-két hét, vagy egy rövid távon, hogy fog kinézni az élet akár Izraelben, illetve szűk körben Gázában? So first, as Netanyahu made it very, very először is, ahogy Netanyahu miniszterelnök nagyon világossá tette, nem fogjuk befejezni a gázai műveletet azelőtt, hogy a Hamasszal leszámolnánk. A Hamas elveszítette zászlóaljainak többségét Gázában, talán 4-5 zászlóalj maradt még, amely továbbra is Rafah régióban megmaradt, és nem engedhetjük meg a Hamasznak azt, hogy elmeneküljön, és ezek a zászlójak ott maradjanak, úgyhogy nincsen más lehetőség, mint hogy befejezzük a munkát, és elkezdjük a rafaki műveletet, miután a lakosságot evakuáljuk. Befejezni a munkát alatt konkrétan mit értenek, vagy Izrael mit gondol ez alatt, mert nagyon sokan támadták leginkább a nyugati országok részéről, hogy már így sem feltétlenül nézik az áldozatok számát. Nos, hát először is nem mi kezdtük ezt a háborút, a Hamas kezdte el, hogyha egyáltalán háborúnak hívhatjuk. Ez igazából egy barbarizmus, egy barbár cselekedet volt, amelyért a Hamas felel az erőszakért. És egy olyan helyzetben vagyunk, amelyben a Hamas közel áll a vereséghez. És biztosítanunk kell azt, hogy a Hamas valóban legyőzzük. És ahhoz, hogy a Hamas legyőzessék, ehhez ezeket az utolsó fegyveres erőket, zászlóaljakat meg kell semmisíteni. Úgyhogy ahhoz, hogy a háborút befejezzük, ez azt jelenti, hogy ezen utolsó zászlóaljakat fel kell számolni, amellyel a Hamas rendelkezik Rafahban, és a vezetését is fel kell számolnunk, Muhammad Def és a Hamas vezetésének maradékát, annak érdekében, hogy ne tudják az akaratukat érvényesíteni, ahogy mondták, azaz, hogy még egy október 7-ét hajtsanak végre, mint ahogy ezt már ígérték nyilvánosan a médiában. Egy kis kitekintés, de Amerikában az amerikai elnök Joe Biden úgy fogalmazott, hogy Benjamin Netanyahu többet árt Izraelnek, mint amennyit használ. Az ilyen és ehhez hasonló politikai megnyilvánulásokat hogyan értékelik? Sajnálatos módon mi értjük a politikai szükségszerűséget Biden tekintetében, és tudjuk, hogy a demokrata pártban mi a helyzet. Vannak olyan hangok a demokrata pártban, amelyek a Hamaszt támogatják, Yusuf Talib és Ayon Amal például a Hamaszt támogatja, de ők korántsem a többsége a pártnak, viszont mindenképpen egy olyan mag, egy olyan erő a pártban, amely erejét a muszlim populációból nyeri, például Michigan államban. Úgy gondolom, hogy nagy kár, hogy Biden elnök figyelembe veszi ezeket a Hamas párti támogatókat, és nagyon világos kijelentéseket tett a háború elején a Hamas ellen, a Hamas atrocitásai ellen és a terrorizmus ellen, és úgy gondolom, hogy ezekhez kéne tartania magát az eredeti álláspontjához a terror ellen és a Hamas ellen, és nem pedig megtérdet hajtani a Hamas támogatók előtt az Egyesült Államokban. Az izraeli vezetés már korábban is úgy fogalmazott, hogy mindenképpen szeretnék megsemmisíteni a Hamaszt, és most bejelentették, hogy több ezer férőhelyet alakítanak ki izraeli börtönökben azért, hogy terroristákat vagy terrorista gyanús személyeket oda elhelyezzenek. Ez azt jelenti, hogy egy nagyobb erejű offenzívára készülnek a Hamasszal szemben?
No, this is a continue of nem, the current ez folytatása a jelenlegi offenzívának, a jelenlegi műveletnek, hiszen Gáza északi részében tevékenykedtünk, illetve középső részében, és az IDF, az izraeli véderő jelentős eredményeket ért el, és megsemmisítette a Hamas fegyveres erőinek többségét Gázában, és mint ahogy említettem, az utolsó erőssége Hamasnak Rafahban van, úgyhogy ez a következő célpontja az IDF-nek, az izraeli véderőnek, ez a küldetésünk pillanatilag. Térjünk egy kicsit át Európára. Amikor megtörtént a Hamas támadása októberben, azután rendkívül sok városban és országban Izrael ellenes tüntetéseket szerveztek, és most a napokban például Berlinben volt egy antiszemitizmus elleni tüntetés. Valahogy mégis ebből kevesebbet hallunk, és még mindig a közhangulat Nyugat-Európában inkább egy Izrael ellenes hangulatot jelent. Mit gondol, ennyi idő után ennek mi az oka még mindig? Okay, so nos, first and foremost, először is in places where there was olyan helyeken, responsible immigration policy, ahol felelős bevándorlási politika, nem felelős bevándorlási politika volt, nem úgy, mint Magyarországon. Tehát az ilyen felelőtlen bevándorlási országok, ahonnan Irakból és más országokból dzsihadisták érkeztek radikális nézetekkel. Ezek a radikális nézetek felerősödnek, felerősítetnek olyan államok által, mint Katar, amely különböző mecseteket finanszíroz Franciaországban és Angliában, Nagy-Britanniában, illetve az amerikai, illetve az Al Jazeera csatorna szintén felelős az európai muszlimok radikalizálódásáért, és ezek az emberek, akik az utcára mennek, hogy egy Hamas melletti tüntetésen vegyenek részt, vagy felégetik esetleg azok irodáit, akik Izraelt támogatják. Úgyhogy úgy gondolom, hogy Európa bizonyos részei borzalmas helyzetben vannak. Európában láthatjuk, hogy Nagy-Britanniában még Churchill szobra sincs biztonságban, és ez nagyon riasztó, ez borzalmas. Másrészt viszont azt is láthatjuk, hogy vannak olyan helyek, mint például Hollandia, ahol Kert Willers található, akik egyfajta visszacsapást mutatnak a muszlim csoportok ellen, csak úgy, mint például Spanyolországban, ahol Európában bizonyos népek értik, hogy igenis Magyarország példáját kell követniük a bevándorlási politikát, illetően, hogy biztosíthassák saját értékeiket és saját társadalmukat. Kicsit még később visszatérnék Magyarország és Izrael kapcsolatára, ugyanakkor maradva még a nyugat-európai országokban. Izrael bármit tehet annak érdekében, hogy megvédje a nyugati országok, nyugat-európai országokban élő zsidókat, zsidóságot, mert ugye voltak figyelmeztetések, hogy ne úgy menjenek ki az utcára, a vallási jelképeket inkább ne helyezzék el magukon, hogy látható legyen, de azért rendkívül sok antiszemita támadás történt, ha csak Németországot vesszük. So Israel is limited in its capabilities. Korlátozott azon képessége, hogy megváltoztassa a demográfiai helyzetet London utcáin vagy Párizs utcáin. Az oka annak, hogy itt Budapesten péntek este nyugodtan kimehetünk az utcára, zsinagógába, vallási jelképeinkkel, és a zsinagógában nem kell, hogy őrök legyenek nehéz fegyverzettel a zsinagóga környékén például. Nos, a bevándorlási politika az, amelyet Orbán miniszterelnök kormánya az elmúlt években folytatott, ez egy felelősségteljes, egy PC ellenes, multikulturalizmus ellenes program, és az kezdetekben nagyon sok európai ország azt mondta, hogy ez rasszizmus, és ez a helytelen doktrina és a helytelen bevándorlási politika, és most láthatjuk, hogy mi történik viszont londonisztán utcáin, és a realitása, a valóság az nagyon világos. Úgy gondolom tehát, hogy államként mi nem avatkozhatunk be, más országok belügyeibe. Valóban a brit nép dolga az, hogy megőrizze saját, megvédje saját értékeit és megvédje saját utcáit. Én optimista vagyok a tekintetben, hogy aztán nagyon sok európai ország követni fogja Magyarország példáját, és sokkal inkább felelősségteljes lesz a tekintetben.
Többször hangsúlyozta, hogy Magyarország követendő példa, és az itt élő zsidók biztonságban lehetnek, akár éjszaka is sétálhatnak az utcákon, és fényes nappal is. Ugyanakkor Orbán Viktort és a kormányát már korábban is volt, hogy antiszemitizmussal vádolták, és például az izraeliért támadásokkal kapcsolatban a magyar álláspont miatt Magyarországot nagyon erősen támadták. So I think that this is a complete joke. Úgy gondolom, hogy ez egy vicc. Ez az egyik legkomolyabb kormányzat az antiszemitizmus elleni harc tekintetében. Az antiszemitizmus elleni harc elsősorban az anti-izraeli, tehát az Izrael ellenes, elfogult vélemények elleni harc, illetve a Hamas álláspontjának tagadása, és Magyarország e tekintetben ma az egyik legszorosabb barátja a zsidó népnek és Izrael államnak. Ezen kívül a kormány segít a helyi közösségeknek, mind a neológ, mind pedig az ortodox zsidó közösségeket Magyarországon. Most említhetem a holokauszt 80. évfordulóját, vannak események, amelyekkel megemlékeztek ezen borzalmas időszakra, ahol ugye Magyarországon 600 ezer zsidót küldtek Auschwitzba, és gyilkoltak meg. Ez a kormányzat tehát nagyon komolyan veszi azt, hogy hogyan foglalkozik az antiszemitizmussal, annak érdekében, hogy találkozzon a külügyminiszterrel, a külügyminiszter helyettessel, illetve a miniszterelnök helyettessel, és mindannyian támogatásukról biztosították Izraelt, úgyhogy ma Magyarország valóban nagyon szoros barátja, nem csak Izrael államnak, hanem barátja a zsidó népnek is, akik a judeo-keresztény értékeket vallják, és megérti, hogy milyen a helyzet a Közel-Keleten, és azt a fenyegetést, ami ezekből a az országokból jön. Miniszter úr, egy utolsó kérdés. Több nyugati vezető a két állami megoldást szorgalmazza a jelen helyzetben. Még mindig az az izraeli álláspont, hogy ez nem megoldható, kivitelezhetetlen és még nagyobb káoszhoz vezetne, nem fogadják el? Sajnálatos módon a PFS, a Palestinian Felszabadító Szervezet vezetése támogatta az október 7-i terrortámadást, pontosabban ezt dicsérték, és hát az egyik vezetője a palesztin hatóságnak azt mondta, hogy ez a hős, ez egy hősies tett volt. Muhammad Ashraf szintén dicsérte ezen eseményeket, nem ítélték el ezeket. Van egy olyan mechanizmus, amellyel izgatják az embereket, egy radikális antiszemita izgatás zajlik a palesztin hatóság iskoláiban, és nem szabad elfelejteni azt is, hogy a palesztin hatóság törvény szerint minden terroristának, akit börtönre ítélnek Izraelben, beleértve azokat a nukbát, azokat a terroristákat, akik megerőszakoltak izraelieket, és lefejezték őket a gázai határnál, szóval ez a palesztin hatóság természete. Úgy gondoltuk a múltban, hogy majd változtatnak az álláspontjukon, és feladják a terrorista módjukat, de nem ez a helyzet. Úgyhogy a probléma nem a Hamász, nem csak a Hamász, hanem a PFS is. És korábban is hallottuk már tőlük, hogy a palesztinok nagy többsége támogatja az október 7-i terrorcselekményeket, és büszkék is ezekre a cselekményekre. Ezeket hősiességnek, hősies cselekedetnek tekintik. Tehát visszatérve a két állami megoldás kérdésére, én támogatom a két állami megoldást, a palesztin állam Jordániában, és izraeli állam, amely magában foglalja Judeát és Szamáriát, méghozzá helyi autonómiával, méghozzá felelősségteljes erőkkel. A PFS és a Hamas nem jöhetnek szóba. Amichai és Sikli, köszönöm, hogy eljött hozzánk. Thank you very much. Köszönöm szépen.